Köszöntök mindenkit a testületi ülésen. Megállapítom, hogy határozatképesek vagyunk. Frankovics Dávid Henrietta jelezte, hogy nem tud részt venni a ülésen. A napirendi pontokat kiküldtük. Közben egy napirendi ponttal szeretném itt bővíteni a villant üggyel kapcsolatosan, és azon kívül egy zárt ülést kell tartanunk egy szociális ügyben. Aki ezekkel egyetért, legyen szíves most szavazzon. Jó, akkor felkérném a jegyzőkönyvvezetésre a Frank Szilviát, a hitelesítésre pedig a Dániel Erikát és a Viszkai Adriánt. Ha elfogadják, akkor kérném szavatni. Köszönöm. Rátérnénk, vagy mielőtt rátérnénk a napirendi pontok tárgyalására, csak nagyon röviden szeretném értékelni. Itt a elmúlt időszakban volt egy rendezvényünk, a 14. évi karnevál, ami a ide pályázat segítségével, illetve támogatók segítségével valósult meg. Sajnos az idő úgy látszik, hogy ezt a októberi vagy augusztusi időpontot ezt mindig megtalálja, a rossz idő. Itt is elég hűvös volt, ennek ellenére most látogatottabb volt a rendezvényünk, mint 2 évvel ezelőtt, ami maximális siker, én azt gondolom, különösen a közönség számára is a csónakos felvonulás. 8-ból mondjuk 7 igényesen és sok munkával feldíszített csónakot láttunk, körítve programmal, és most már évek óta úgy tűnik, hogy a frissen induló közösség nyeri ezt a versenyt, így ebben az évben a kertbarátok örülhettek a vándorlapátnak, és az ő nevük kerül fele erre a általunk nagyon ritkán látott evezőlapátra. Hiába 14 éve megy ez csak ilyenkor a napján látjuk, amikor odaadjuk a következőnek, de hát biztos, hogy 1 évig meg az, aki ezért megdolgozott, az szívesen nézegeti, úgyhogy szeretném itt a köszönetünket kifejezni az egyesületeknek, csoportoknak, akik ebbe munkát fektettek, és a megjelent érdeklődőket szórakoztatták, mind a Cvikán, mind itt a művelődési háznál. Ennyit gondoltam itt előjáróba, illetve még 1-2 szót a további programokról. Szeptember 6-án az egészségügyi iroda, az EFI fog egészségnapot szervezni, ez egy szombat délelőtti dolog lesz, főleg vizsgálatokra kerülhet sor, tehát szakemberek jönnek, és hozzájuk lehet fordulni. Ez, ami itt a közvetlenül várható ebbe a 2 hétben, úgyhogy erre mindenképpen várjuk az érdeklődőket. Lehet, hogy később is lesz majd, ugye szokásosan novemberben szoktuk tartani, de itt ezt a lehetőséget mindenképpen ki kell használni, és ők ezt az időpontot ajánlották föl. Akkor rátérnénk a napirendi pontok tárgyalására. Az első a köztemetőkről és a temetkezés rendjéről szóló önkormányzati rendeletnek az elfogadása. Itt egy nagyon régi 99-es rendeletünk volt, és egy kicsit frissíteni kellett, de ezt azt hiszem, hogy jogszabály is elvárta tőlünk, esetleg jegyző asszony, ha 1-2 mondatot tennél még hozzá. Az előterjesztésben leírtam, hogy a tavalyi évben a Mosonmagyaróvári Járáshivatal ellenőrzést folytatott az önkormányzatoknál a köztemetők fenntartásával kapcsolatosan.
és itt az egyik vizsgálati pont volt a hatályos rendeletek. Ez a vizsgálat is kimutatta, hogy 99-es a helyi rendelet, és elavult, és mindenképpen felül kell vizsgálni. Ebből az apropóból került a testület elé ez az új rendelet. Összességében véve a korábbi, a 99-es rendeletet figyelembe veszi, a sírhely meg a temető adottságait figyelembe véve, csak nyilván frissítve lett, és ez a rendelet ez hatályon kívül helyezné a korábbit is, meg annak a módosításait. Itt szerepel a 6-os paragrafusban különböző méretek, távolságok, stb. Hát itt régen indított temetőkről van szó, igazából ezen mindegyikben csak az új sírhely kialakításoknál lehet ezt betartani. Sajnos a temető szerkezete annál fogva, hogy ez 25 évig hát gyakorlatilag ugyanazon a helyen van, és ez folyamatosan változik, ahogy temetkeznek az emberek. Én azt gondolom, hogy ezt betartani, és kialakítani egy jó kis temető szerkezetet, csak majd, ha egyszer valamikor új temető kialakításra kerül Kimlén, akkor lehet, mert ezek az adottságok, amiket örököltünk, ezt sajnos visszük magunkkal. Nem tudom, van ezzel kapcsolatosan kérdés? Nekem egy javaslatom, egy kérdésem csak egyértelműség kedvéért, 25 évre szól az az összeg, ami a mellékletben van, ugye? Nem pedig igen. Per év. Nem. 25 év, csak hogy az akkor egyértelmű legyen, szerintem. És ez 99 óta után. Jó. Lenne egy javaslatom, hogy gyermeksírhelyért ne számítsunk fel díjat. Egyrészt alacsony az összeg, ami itt van, másrészt pedig. Ezen nem múlik semmi. Igazából ez egy elképes összeg. De elképes legyen gyakorlatilag. Nem tudom. Szerintem még elképes legyen egy gyermeksírhely. Sose el. Legalábbis ez egy javaslat. És akkor nem visszárni. Igazából lehet, hogy beszéltünk róla, lehet, hogy talán a látogatása. Tehát azért, hogy sötétben ne bóklásszon ott senki se a sírok között, mert az igazából egyrészt elhasal, másrészt meg nem jó, hogyha azt látják, hogy ott mászkál a sírok között valaki. Hát ez ugye ezeknél a városi temetőkre vonatkozó előírások, ezek például a nyitvatartás, vagy egyéb, most nekünk is van, már azt mondom, egy temető van, azt oké, meg lehet oldani, de 3 temetőnél különösebben jelentősége nincsen, mert egyébként nem is mennek, tehát ott lehet látni, hogy ilyen 8 órakor megindulnak, aztán nyáron, amíg világosan, vagy egyáltalán amíg világos van, addig ott mozognak, aztán télen már nyilván, hogy 8 órakor sem, meg 6 órakor sem. Jó. Van még javaslat, akkor ezt, hogy nem kérünk a gyerek sírhelyért díjat, ezt tenném külön szavazásra fel először. Aki ezzel egyetért, legyen szíves, most szavaz. Jó, akkor ezzel a módosítással, aki elfogadja a temetőrendeletünket, legyen szívesen szavazzon. Köszönöm. Akkor következik a második napi rendi pont, helyi választási bizottság, nemzetiségi szavazat, szemmelő bizottság tagjainak, póttagjainak megválasztása.
Ugye most a helyi önkormányzati választás került kiírásra október 12-ig, és határidőnk van, hogy ezeket elfogadjuk, amit most kérek, hogy akkor jegyzőasszony ismertesse velünk a... Úgy tűnik, hogy összeállt a névsor, azt ígértem az előterjesztésben, hogy az ülésig kiküldjük a bizottságok névsorát, de még a mai napon is történt ezen pontosítás. A helyi választási bizottság tagjaira javaslat: Rosta Béla, dr. Tóth Ernő, Fény Istvánné, póttagnak Kőváriné Molnár Tünde és Almásiné Tomasics Judit. A nemzetiségi választásra tekintettel egy 800-as szavazókört is föl kellett állítani, és ott is meg kell választani a Nemzetiségi Szavazatszámláló Bizottságnak a tagjait, amelyre javaslat Nagyné Andirkó Julianna, Molnár Lászlóné, Mészáros Szilvia, Horváth Adrien és Grunnerné Németh Anna. Illetve a országgyűlési választás előtt felállított szavazatszámláló bizottságokban is van egy-két módosítás, ugyanis valaki nem ér rá, vagy valamilyen oknál fogva nem vállalta a mostani tagságot. Új tag lenne a Hegedű Zoltánné, Az mindegy, hogy melyik bizottságban, vagy melyik helyen? Hát az egyes szavazatszámláló bizottságba tettük, de ha még esetleg van változás, akkor így mozgást azt azon tudunk változtatni, tehát így nem röghöz kötött, de most jelen pillanatban az egyes szavazókörben van ő bent. És akkor gyakorlatilag ott 5 tagnak kell lenni, rendes tagnak? Igen. És akkor van póttagunk? Hát három választott tag van, plusz a 4-es, 5-ös a póttag, és szeptember 26-áig delegálhatnak a jelöltek tagokat a bizottságokba, és tulajdonképpen meg kell, hogy 5 tagú legyen a bizottság, és nyilván a delegált tagokkal majd még itt módosulhat, hogy a póttagokra esetleg nem lesz szükség. És ott meddig lehet delegálni? Szeptember 26. És ott van valami határ, hogy most hány delegált lehet, vagy egyéb, vagy akár 5 ember is delegálhat, és akkor itt 10... Hát bármelyik jelölt, induló jelölt, a helyi választási bizottságba egy-egy tagokat, a szavazatszámláló bizottságba pedig 2-2 tagot ír. Hogy delegáljanak. Egy ember, igen, 2, egy ember. És akkor ha 10 ember, akkor 20-at? Igen, de nem szokott mindenki delegálni. Ja. Van még ezzel kapcsolatosan valami kérdés? Akkor feltenném szavazásra a helyi választási bizottság nemzetiségi szavazatszámláló bizottság tagjainak, póttagjainak a megválasztását, aki egyetért ezekkel a személyekkel, akkor legyen szíves most szavazni. Köszönöm. Ja, és akkor amit itt az előbb harmadik napi rendi pontként felvettünk, az a villantal kapcsolatos ügy. Azt szeretném jelezni a képviselőtestület felé, hogy a mai napig is tárgyalásra járok. Most volt egy kis kitérő, a nyár folyamán békésen kért a Villant Kft. Ügyvezetője egy szakértőnek a meghallgatását. 2 alkalom volt, miután az első alkalommal utolsó pillanatban már a tárgyalás vagy meghallgatás megkezdésekor jelentette telefonon a szakértő, hogy betegség miatt nem tud megjelenni, úgyhogy ezért 2 alkalom volt békésen.
egyértelműnek tűnt számomra, én a másodikon ott voltam, hogy én képviseltem az önkormányzatot, hogy egyértelmű egy időhúzásról van szó, és éppen ezért én ezt, amit most itt beterjesztek, ezt én mindenképpen támogatom, hogy az önkormányzat azt a követelését, amit most peres úton szeretett volna behajtani, ettől ezen úton módon megszabadulna. Tehát ügyfelük Kurkon Edith képviseletében eljárva az alábbi ajánlattal kerestek meg bennünket. Ügyfelünk tudomással bír arra, hogy Kímekőség önkormányzatának a Villant Kft-vel szemben követelése áll fenn. Követelés érvényesítés érdekében az önkormányzat polgári peres eljárást indított, mely ügyfelünk tudomása szerint jelenleg is folyamatban van. Ügyfelünknek szándékában áll a fentiekben részletezett követelés megvásárlása Kimlekőség önkormányzattól 1.300.000 forint értékben. Vételi szándék megerősítéseként ügyfelünk kérésükre előzetesen is vállalná a nevezett összeg letétbe helyezését ügyvédi irodáknál. Követelés megvásárlása értelemszerűen azzal a következménnyel járna, hogy a fent hivatkozott perben a felperes pozíciót ügyfelünk venné át. Ismételten megnéztem itt utoljára ezt 2014. január 13-án tárgyaltunk, akkor ugye volt a decemberi tárgyaláson elhangzott a Villant Kft. Részéről, hogy 650.000 forint plusz a perköltség egy felét fölvállalja. Ekkor a önkormányzat úgy döntött, hogy fennálló peres eljárás megszüntetése érdekében 650.000 forintot plusz 400.000 forint perköltséget plusz a kamatokat összesen 1.200.000 forint megfizetéséről szóló egyezséget ajánl fel. Ezt a következő tárgyaláson jelezte a Villant Kft., hogy nem fogadja el. Ezzel szemben most van itt egy 1.300.000 forintos ajánlat. És az önkormányzat a követelését teljes egészében átadja. Ez ma jött, ugye? Tessék? Ez ma jött 25-én ez a Igen. határidő meghosszabbítás. Itt nagy augusztus 8-án látom, miért kapjuk ezt a mai napon augusztus 20-án készül. Testületülés előtt 2 percen. Augusztus 8-án. Mert úgy gondoltam, hogy nem szólalkozok a faluban. Ja. Akkor ez egy pénzbehajtó cég, ugye? Aki átveszi a... Igen. Mindenféleképpen csak, hogyha semmiféle garanciát nem vállal az önkormányzat azért, hogy ezekből a pénzből lesz-e valami. Tehát kifizetésre kerül, koppan a pénz, és semmiféle garanciát nem vállalunk azért, hogy ez a követelés megtérül vagy sem. Ez a 2 millió feltétel, aztán is tárgyalnak. Ezek a mai módszerek, igen. Erkölcselem, morális, nulla magatartás. Meg mi? Utolsó pillanatban odaadni ezt ilyen gondolat. Erkölcsileg hulla vagyok. Hát az elnézést. Kész. Ennyi. Még lehet, hogy állatorvosra is szólok. Elnézést. Sajnos elnézést. És ami háta mögött van, az nem az? Nem, de... Az nem az? Mondja, az nem az. Itt van már lassan egy hónapja a maga kezébe ez az ajánlat, és még csak annyit se tesznek, hogy tájékoztatja a képviselőket róla, vagy legalábbis engem nem. Hát az elmondtam az előbb, hogy miért nem. Ugye, szóval ezt úgy hívják, és ez feltartozik az erkölcsi hulla kategóriára. Ja, temetőrendelethez kapcsolódik. Nem, az erkölcs az nem a temető. Az a jóságnél van. Oda nem is szeretnék el.
Ja, akkor feltenném akkor a kérdést a képviselőtestület felé, hogy ezt a lépést megtesszük-e, hogy ezt a követelést az önkormányzat 1.300.000 forintért eladja az itteni nevezett cégnek. Aki ezzel egyetért, legyen szíves, most szavazzon. 4 igen, Nem. 1 nem. Tartózkodik. Ja. Köszönjük szépen. Ha nem kíván többet mondani, más sem, akkor... Az legyen benne, hogy garanciát nem vállalunk, jó? Akkor egyébként lenne 1, 2. A vasárnap lesz a szokásos viszonylatosítésére szeretettel várunk mindenkit. Majd itt az ülés után kiosztom a meghívókat, azt hoztam, nem tudom, majd hozott, ezt szerintem még nem. 9:30-kor kezdődik, és akkor a szentmise után pedig lesz egy ilyen kis állatfogadás a plébánián. A másikat pedig inkább a nézőknek szólítanám, hogy is így választással kapcsolatban, hogyha jól tudom, még szeptember 26-áig lehet regisztrálni a nemzetiségi névjegyzékekre. És aki még esetleg úgy érzi, hogy szeretne, de nem tette meg, akkor az addig megteheti. Ez azért fontos, mert a nemzetiségi jelöltekre csak azok tudnak voksolni, akik a nemzetiségi névjegyzékre felvethetik magukat. Köszönöm. Jó, köszönjük szépen. Ha nincsen más, akkor zárt ülés következik.